Üdvözlöm a kedves sakkedvelőket! Egy Szax Gyula és Jan Hein Donner partit fogunk megnézni, melyet 1976-ban játszottak Amsterdamban. Nézzük is a játszmát. Ugye egy klasszikus francia védelemről van szó. Futó E7 után E5-tel. Huszár F-ről D7-re próbál kicserélni a sötét futót. H4. Szax kezében ez a csel veszélyes fegyver, mi egyébként elfogadását jónak tartjuk. Én már előzőleg ezt kielemeztem géppel. Nézzük meg, hogy mi történne az elfogadás esetén. Egy gyalog leesik világostól, de fenyeget ugye ez a huszár B5 lépés, amely egy erős támadást indít. Mégpedig a C7 ellen, amely ugye fenyeget ezzel a szép kis villával. Sok a nyíl. Menj ezek közébb. Sok a nyíl. Delete color commentary. Így. És erre ugye vissza kellene térni a vezér D8-ra, és utána, miután eltereltük a vezért, jöhetne a vezér G4, és egyből a G7 pont ellen lenne a támadás, amelyet ugye sánccal nem védhet sötét, mert arra egyből futó D3, és ugye hát fenyeget a támadás a H7 gyalog ellen, amelyet gyakorlatilag H6-tal vagy G6-tal védhetne sötét. H6-tal nem is, mert H6-ra bástya üti, H6 jönne, tehát egyedül csak G6 lehetne itt a lépés, amire hát eléggé kigyengülne a sötét király állása. Térjünk vissza akkor a játszmához, tehát H4 esetében sánc következett, ez is eléggé kérdéses lépés, ugyanúgy meglépte világos a futó D3-at, amire F5 jött, ami hát ennyi szólva elég rossz lépésnek bizonyul. Itt F6-ot kellett volna lépni, mert arra ugye vezér H5 jöhetne, és ugye most már fenyeget a H7 elleni támadás, ezért el kell zárjuk a futót egy F5-tel, amire ezt próbálja felszedni világos G4-jel, a válasz G6, vezér H6 bajjal jár, térjünk vissza akkor a játszmához, ugyebár itt az F5 után G4 következett, amely ide is bígyeztek egy jó nagy felkiáltó jelet, mert hát itt az elemzésben is ez van. C5-tel próbál sötét egy kis ellenjátékot keresni, de erre G üti F és C üti D5 után jön az újságmellékletben szereplő diagram állás, F6 felkiáltó jel. Ugye azt látjuk, hogy ha ide leütne most sötét, akkor egyszerűen ez az F üti E7 egy óriási minőségvesztéshez vezetne, ugyanis a futó is ide figyel. Tehát ez semmi esetre nem lenne előnyös. Tehát az F6 egy nagyon erős lépés, amire egyedül a huszár üti F6 a kielégítő. Itt elemzik közben a gyaloggal való ütést. Ha a gyaloggal ütne, tehát kiüti F6-ra,
egyszerűen futóüti A7 sakk jöhetne, és királyüti H7-re ugyanúgy vezér G5 sakk, vezér H5 sakk, király G8, és vezér G6 sakk után király H8, és huszár F3 felkiáltójel, D üti C, vezér H6 sakk, király G8, bástya G1, FG, huszárral üt, futó üt G5, bástya üt G5 sakk, stb. Írja az elemzés, hát itt tényleg stb. Mert hát szinte vezért kell áldozni, az, hogy ne kapjunk mattot. Hát térjünk vissza a fő változathoz. Így pedig gyorsan, mert időnk véges. Tehát C üti D, F6 következett. És huszár üti F6, E üti F6, futó üti F6, és úgy szintén vezér G5, amire szintén támadás van a H7-en. Egyedül a G6 segít, de ezt futóüti G6 vezére 7 követte, majd huszár B5. Ugye itt a vezér már egészen le van foglalkoztatva, mert most már a C7-et is figyelni kell, és figyelni kell ezt a H7 pontot is. Ráadásul itt is van egy kis bonyodalom F6-on, szóval gyakorlatilag itt teljesen le van a vezér, túl van terhelve huszár C6-ra. Ezt nem tartja hibának, huszár C6-ot, ugyanis H üti G esetén vezér üti G6-ra vezér G7 jöhetne, és vezér üti G7, király üti G7 esetén huszár C7, amire huszár A6, huszár üti A8, és futó D7 is veszít. Tehát a huszár C6 az nem minősül hibának. Arra viszont jött a futó D3, nem adjuk a futót, E5, huszár G-ről E2-re, és király H8 következett. Ugye a D5 lógása miatt is tilos az E4 lépés, mert E4-re, tehát itt most E4-re futóüti F6 jönne, menjünk is tovább. Tehát király H8, huszár C7 felkiáltóján. Ugye a vezért eltereljük a védelemből, vezér üti C7, és itt már nagyon gyorsan vége lett a játszmának, ugyanis jött a futóüti F6 sakk, és gyakorlatilag itt nincs védelem. Itt még azt mondja az elemzés, mert
Bástyévti F6-ra, vezére 8 sakk. Amire egyedül király G7, bástya G1, sakk, király H6. És vezér G8 matra vezet. A G5-et nem lehet védeni. Sehogy se. Hát ez lett volna Szax és Donner partia. Nézzük meg gyorsan még egyszer a játszmát. Köszönöm a figyelmet, és mindenkinek jó sakkozást!